Bangó Sanyika üzent ismételten a közösségi médián, hogy holnap délután vagy ilyen 2 körül menjenek el tüntetni a Délpestihez, de békés legyen. Na most ez a sztori már egyre viccesebb kezd lenni, és most nem arról, ha valóban megtörtént a sztoria, mert az annyira nem vicces, de ha valóban megtörtént volna, akkor beszélünk arról, hogy van egy áldozat, akit szexuálisan bántalmaztak. Körülbelül ezt hallgatjuk egy éve, és utána, a választás után, mintha ez így megszűnt volna, de addig az volt, hogy elmondom ki volt, elmondom persze majd a jövő héten, majd még utána, meg most erőt kell gyűjtenem, meg ez, meg az, meg az. Na most elapadt ez a sztori. Amíg azok az emberek közül, akiket állandóan megbélyegeztek, köztük engem is, mert nem azt a politikai nézetet vallom, mint amit mondjuk az a 3.300.000 ember, az a vallott akkor, az feljogosította őket, hogy minden videóm alá PDF simogatónak, PDF-nek, meg stb. Minden ilyen súlyos bűncselekményekkel rágalmazzanak, és volt egy-két ember, aki ezt megunta, és az élére állt az ügynek. Na most, mikor erről harsogott az egész sajtó, jelenlegi most már kormánypárti, akkor ezt a fiúcskát behívták Magyar Péternek, az öccsének a tévéjébe, és akkor ott előadta, hogy ő elmondja. Aztán csinált egy live-ot, ahol ilyen mosolyogva mondta, hogy majdnem elmondtam, na most nekem már, én nem akarok senkit se megítélni, de akin elkövetnek egy ilyen tényleg súlyos és erőszakos bűncselekményt, ami egy életére olyan traumát hat, hogy nem hiszem, hogyha mondjuk velem történne, akkor vagy veled, akkor te egy mosolyogva live-oznál, hogy szóval, hogy érted, de tegyük föl, hogy Bangó Sanyi ilyen, és akkor ez nevet ezen. Na akkor amikor kiderült, hogy valami pénzt is kaphatott, de nem biztos, hogy erre, hanem arra, összegyűjtöttek neki juhiék, a Juhász Péter, aki így serénykedett ebbe, de tényleg minden nap erről szólt a Juhásznak a podcastja, hogy összeszedtek 100 millió forintot, és többször is azt mondta, hogy ő már tudja, elfogja, nem mondhatja el, mert még de már el fogja mondani, szóval, hogy megetették a hülye embereket a hülyeséggel. Na most, mikor elapadt ez a sztori, mert a Tisza megnyerte, és már nyilván nem történt olyan dolog, hogy, mert nyilván, ha Tisza-nak lett volna bármiféle bizonyítéka erre, hogy mi is történt valójában, akkor ezt azonnal bedobja, megmutatja, bebizonyítja, és a Fideszt porrá húzza, és a maradék 2,5 millió ember, aki a Fideszre szavazott, az azt mondta volna, hogy hát ezt már ő se bírja, hogy meg nem veszi be a gyomrát, és onnantól kezdve megsemmisítette volna, ez lett volna a legjobb fegyver, ez lett volna az érdeke, és nem. Na most ezeket az ilyen folyamatos, ilyen gyalászkodó, rágalmazó, súlyos bűncselekménnyel rágalmazó kommenteket, amit én is kaptam, és mások még többet, az valaki megunta, ilyen például az István Dani, akit előre is üdvözlök innen Svájcból, meg a Pócs úr, aki a legnagyobb tanár most a parlamentben. És utána mentek a dolognak. Na és amikor utána kezdtek menni ennek a dolognak, hogy na jó van, akkor öcsém, ha már téged ilyen súlyos bűncselekményért, akkor már kötelességből nem fogjuk hagyni, hogy ezt bármelyik bűnöző is megúszza, aki ezt ellened megtette, úgyhogy szépen akkor kiderítjük, ha fideszes, ha nem fideszes, ha maga ez az, akkor is kiderítjük, és nyilvánosságra kell hozni, mert hát te egy áldozat vagy, és most úgy nagyon kiesti abba az áldozat szerepből, ami közben új életet is kezdett a madár, arra még egy 20-ast összegyűjtöttek, 20 millió forintot. Na most, mikor elkezdte az István Dani ezt felgöngyölíteni ezt az ügyet, akkor a gyerek hirtelen, így amikor ő bejelentette, hogy figyeltek, akkor ekkor és ekkor elmondom, és akkor pontot teszünk az íre, akkor és akkor nem volt a srác sehol, állítólag Amerikába ment ki, hát nem új életet kezdeni, vagy valami. Na most nem tudom, hogy ez kinek büdös így ez a sztori, vagy kinek nem, ha engem így megkönnyebbültem volna, elmondom, de mindegy, nem én vagyok a Bangó Sanyi, de azért gondolkodjunk már úgy értem, logikusan. Utána István Dani kiment Amerikába, és elkezdte hemzsegtetni ezt az ügyet úgy, hogy az István Dani az így több éve kinnél, szóval hogy van mindenféle kapcsolata, van minden. Utána hirtelen azt mondták, hogy
megérkezett, már visszaérkezett, de mégse, szóval, na és ezek a Juhász Péterek, akik így összegyűjtöttek 100 millió forintot, meg azok az emberek, akik ennek a Bangó Sanyikának a nevelői, vagy nem tudom ki, ilyen Füssi Angélia, és egyszer azt mondta, hogy igen, a Sanyika kapott pénzt, utána, hogy nem. Szóval, hogy már kezdtek úgy össze-vissza beszélni, és azért ez elég furcsa. Na utána, meg amikor fel lett pezsegtetve ez az ügy, akkor már olyanok voltak, hogy már a Zsolti bácsi sem biztos, hogy Zsolti bácsi. Akkor ez az István Dani megadta a telefonszámát, és mondta, hogy figyelj, megfogunk, mert törvényes kereteken belül meg lehet fogni egy ilyen embert, hogy valljon szint, főleg ha közügyet csinált egy ilyen sajnálatos bűncselekményből, és elkezdte hemzsegtetni, és nem állt le, ment, nyüzsgött, mondta, hogy mindenki belevonja a rendőrséget, hát ez rendőrségügy. Na és itt a fiú már nem is biztos, hogy Zsolti bácsi beszélt vele, mondta, hogy már nem is igaz. István Daninak fönn van ez a live beszélgetése, meg lehet nézni. Na most, írt egy nagyon gyönyörű pár napja, 2 napja azt hiszem, írt egy ilyen gyönyörű, szép helyesírással egy olyan posztot, hogy az áldozat már nem bírja, nem tudom, azt nem bírja, hogy el kéne mondania, hogy kierőszakolta meg a vezeték nevét, hogy számon legyen kérve a törvény előtt, és hogy öngyilkos lesz. Hát erre persze mindenki megért, köztük én is, mert hát ez nem jó dolog. És hogy akkor ez van. Na most, másnap ez a Juhi, ez, ne piszkáltok, senki nem akarja piszkálni, hát mindenki mellette van, és már szeretné mindenki, hogy derüljön ki végre, hogy ki az a Zsolti bácsi. Ja, és a gyerek megnevezte a Semjén Zsoltot. Most aki meg lett ezzel nevezve, az ilyen mindenki ezt sugallta, meg ez, mert Dobrev is ezt mondta. Szóval az a lényeg, hogy az nem úgy viselkedett, mint aki valóban megtette, hanem úgy, aki valóban fölháborít ez a rágalom, azonnal megtette a feljelentést, nem sunyogott el, nem, tudjátok, hogy most az a furcsa, hogy az állítólagos bántalmazó mellszélességgel kiáll, és nem úgy, mint akinek van valami félnivalója, de viszont az fél, akit állítólag megerőszakoltak, szóval, hogy ezt úgy rakjuk már össze valahogy, hogy egy kicsit fordítva mi a sztori. Na mindegy, Semjén Zsolt ezért feljelentést tett, ami azt jelenti, hogy a kisfiút elő fogják szedni, mert ő egy bűncselekménynek a koronatanúja, és akkor innentől kezdve neki számot kell adni, és bizonyítania kell. Na most a bizonyítás ez olyankor, hogy ezt nem tudja megbeszélni, akkor a dátumok, időpontok, pontosan milyen helyen volt, milyen helyiségben. Szóval itt nagyon sok ellentmondás, a nyomozók nem hülyék, de egy bíró sem. Azért vágja, megforgathatnak bárkit, még maga a bűnelkövetőt is, Semjén Zsoltot is. Szóval, hogy akinek így a vallomása több helyen fog vérezni, akkor így mondja, például egy időpont. Mikor történt? 4 éve? 6 éve? 10 éve? Annak úgy megnézik, hogy akkor utána nyomoznak, akkor hol történt, hol fogott meg, metélte az úriember, vagy nem metélt, van-e valami ízé? Szóval, hogy olyan kérdéseket fognak föltenni, amit hogyha bármilyen nem úgy mondja, akkor az annyira nem jó, és ott látni fogják, hogy kamu. Szóval, hogy ezzel már buktattak meg embereket úgy, akik rágalmaztak másokat, hogy egy kérdés, és metélve volt, vagy hány centi erektálva? Hogy ilyen kicsi, most nem kell pontos centit, de aztán lehet, hogy túl nagy neki, vagy túl pici, szóval erre, akit így, na szóval, hogy tudnak ezek a hivatalos szervek jó kérdéseket föltenni. Nyilván ebben szembesült a Sanyika, és ami nem baj, mert hát kiderül akkor legalább az igazság. Na most már be kell, mivel öngyilkos akart lenni szegény, és senkinek semmilyen halálát nem kívánom, mert mindenkinek joga van az élethez, és mindenkinek joga van a normális nem gyűlölködéshez, hanem az, hogy tényleg foglalkoznak vele, mert jelenleg ő egy áldozatstátusz van, és be kell bizonyítani, hogy meg is történt. Na, Sanyika most küldött egy hát hozzáillő több posztjában is ilyen helyesírási hibás üzenetet, hogy holnap menjenek el, kell tüntetni, mert hogy hát ez elég meleg. Na most ezzel adja a bajom, hogyha annyira el van bagatelizálva, meg el van így már húzva ez az ügy, hogy esetleg, ha legközelebb tényleg megerőszakolnak egy gyereket, akkor valaki fog rá hallgatni. Mert azt fogják mondani, te is csak dumálsz. Úgyhogy ezért nem szabad ezzel visszaélni, kérem a Sanyikát szedje össze magát, álljon ki az igazság, mondj el az igazságot, és nem lesz baj. Akkor se lesz baj, hogyha esetleg kamu,
de akkor meg főleg nem lesz baj, ha nem kamu, mert mindenben szerintem nagyon sok ember a segítségére van. Úgyhogy dobbanjon.